Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Bízom benne, hogy mindent jól állítottam be, és a csatorna el tudja kezdeni a játékot, amit beharangoztam, és az bizony nem más lesz, mint a Victoria 3 játék a Paradox gyártásától. Remélem, hogy tetszeni fog a játék, remélem tetszeni fog az én agymenésem, ahogy én játszok, ahogy már a bemutatkozóban is említettem. Volt már nagyjából 2 futásom Magyarországgal, egyiket se játszottam ki a játék végéig, szóval igazából a végére már beleuntam, megmondom őszintén, mert már úgy láttam, hogy nincs akkora kihívás benne, hogy mit én azt a röpke 40 évet még lejátszom, mert hogyha jól emlékszem, a játék az 1936-ig tart, de majd javítsatok ki, hogyha tévedek. Szóval bízom benne, hogy minden jól működik, és bele tudunk vágni a játékba. No, Victoria 3 játék ugye 1836, és mondom, hogy ha jól tudom, akkor 1936 között megy a játék, játszolik a játék, ugye a nagy forradalmak időszakában, ö, szóval az iparosodás kora. Hát lessük is meg akkor, hogy lehet itt jókat játszani. Jó, itt az első körben, aki nem ismeri még a játékot, annak javaslom a tutoriál módot. Én megmondom őszintén, nagyjából a közepéig jutottam, és azt sem mondom, hogy én ö, nagy játékos vagyok, mert szerintem én azt mondom, hogy szerintem a játéknak nagyjából úgy fixen a 30%-át ismertem ki. Nagyon nehéz amúgy a Paradox játékokat kiismerni. Rengetegféle módon lehet egy adott országot is játszani, ez igaz akár a Europa Universalis 5-re, a Crusade Kings 3-ra, szóval amit a Paradox csinál, az egy tényleg 100-szor és 1000-szer újra játszható, ha csak egy nemzetet, egy királyságot, CK3-ba akár csak hogyha egy szerepjáték részt nézünk. No, próbálok majd azért néhány alap dolgot elmagyarázni a játékkal kapcsolatban. Én egyszerű sandboxot fogok indítani nektek, és megnézzük, hogy mit kíván a magyar nemzet. A játékban rengeteg felugró ablak van, aki már találkozott Paradox játékkal, azt tudhatja, hogy rengeteg event, rengetegféle kis történet is van akár a játékban. Az angolom gyatra, szóval ez nagyjából sajnos mutatni is fogja az én kis magyarázásomat, szóval ezt nézzétek el nekem, kérlek. Közben ezt hogy kell kikapcsolni? Így kell kikapcsolni. Jó, király. Szóval 1836-ban járunk, maga a térkép, ugye az egész világ látszódik már ekkoriban. És ugye mi Magyarországgal fogunk elkezdeni játszani. Miért is? Hát mert miért ne? Tehát ennyire egyszerű. Természetesen, hogy magyarokkal fogunk kezdeni, aztán majd a későbbiekben meglátom, hogy milyen kihívásokat lehetne még rakni a játékba. Igazából határa csillagos ég, akármelyik kis nemzettel is kezdhetsz, tehát itt van Szerbia, Havasalföld, de akár mehetünk Kínába is, utána itt a Kína, ugye itt van a japán shogunátus, tehát igazából bárkivel játszhatsz, akikkel nem játszhatsz, ezek az ilyen például afrikai nemzetek, most mit tudom én, ez itt Kuba, itt mutatja is a játék, hogy ez nem lehetséges. Ők ilyen annyira elmaradott nép, kis nemzet, hogy hát őket gyarmatosítják a nagyok, szóval ővelük nem lehet játszani, de van néhány nemzet, például azt hiszem például Geledi, így van, például ő egy ilyen afrikai kis, nagyon picike kis valaki, nemzetecske. Rengeteg dolgot ír a játék, akár a nemzeti vallástól, a kormányzati berendezkedéstől kezdve, hogy mekkora a lakosság, milyen a GDP aránya, milyen a tanultság, olvasottság, és hát milyen az élet magába a játékba.
Szóval tényleg jóformán bárkit kiválaszthattok, aztán hagyd szóljon a dolog. Na, én Magyarországot fogom kiválasztani. Magyarország ekkoriban ugye 1836-ban járunk, igazából játékmechanikailag hát királyi földnek minősül, ha jól fordítom. Tehát igazából ugye itt maga a Habsburgok, az osztrákok uralkodnak fölöttünk, ugye túl vagyunk a török a törökök kiűzésén, szóval szét vagyunk szedve apró darabokra, Erdélyt külön kezeli az osztrákok, és hát itt még ugye horvát-szlavon területeknek vannak Horvátország, a Horvát Királyság is játékmechanikával kezelve. Szóval ez merő egyszerűséggel történt meg, úgy alakult, hogy a Habsburgok úgy döntöttek, hogy nem baj, hogyha nincs egybe az eredeti Magyar Királyság, mert akkor nem tudunk lázadni. Az meg is uralkodj, ugye? Természetesen. No, maga a játékbeállítások, azok én alapon hagyok mindent, tehát én nem nyúlok bele semmibe. Nem is igazán nézegettem, hogy igazából itt mit lehetne, mit nem lehetne, viszont az Iron Man módot nem fogom engedélyezni, ennek egyetlen egy oka van. Bármikor, bármilyen hiba felmerül, akkor vissza tudjam tölteni rendesen a játékot, ne azért, hogy véletlen megsérül a mentés, és akkor mondjuk kezdhetek előről egy csomó mindent. No, jó van, nem is szaporítom tovább a szót. Nézzük meg, hogy Habsburg lotaringiai Józseffel karöltve mit kíván a magyar nemzet. Érezzétek jól magatokat, és bármikor bármi kérdésetek van, tegyétek föl nyugodtan akár az élő csetem. No, maga a térkép, mit látunk? Rengeteg mindent. Kezdem így a nagyon alapokkal. Bürokrácia, hát igazából le is írja részben, de valamennyit azért elmondok nektek belőle. Igazából ez kell az adózáshoz, ez kell ahhoz, hogy majd a későbbiekben itt a politikai fülön a legvégén ezen részben itt vannak az ilyen belpolitikai ilyen plusz törvények, tehát itt fog majd megjelenni az egészségügy, most jelenleg például ugye földesúri, tehát a mágnások kezében van a rendőrség, tehát ők tartják fönn a közrendet, tehát ezt is meg lehet változtatni, és rengetegféle fajta, tehát írja is, hogy mibe mennyibe kerül. Ezen felül maga a bürokrácia az építkezésre is hat, bármikor egy kicsit így rajta hagyjátok egy 2-3 másodpercig az egeret, akkor már utána a kis felugrórakot tudjátok navigálni. No, tehát az építkezésre is jó hatással van. Itt most jelenleg ugye 4,6%-os bónusz kapunk. Jó, hát nagyjából bürokráciából ennyit, sokra van szükség, pláne hogyha nagy lakosságú, vagy egyben nagy területű nemzettel vagy országgal játszatok. Jó, Authority. Igazából az Authority-nek több lényegre törő dolga is van. Az egyik az, hogy a törvény, hogyha ki van maxolva, tehát itt a 100%-ot mutatja, akkor 25%-kal kevesebb időbe kerül a törvényeknek az átbeszélése és esetleges beiktatása. Ezen felül a bürokráciát, azt még itt van egy ilyen politikai lénsz itt lent, ez a kék, és akkor ilyen belső, ilyen államilag promotált dolgokat tudtok itt végbe vinni, mint például akár így az utak fenntartása, vagy hát igazából rendfenntartás így pluszba, megsegítése az adott területnek, az edukációnak és az átképzésnek az elősegítése, a nemzeti érdekek, tehát ugye itt az asszimilációt és a hitben való áttérést lehet itt promotálni, ugye cserében nagyon sok radikalizmust lehet
itt véghez vinni. A gyáraknak a plusz a bónuszolását, boostolását is elő lehet segíteni, ugyanúgy a, az agráriumban is, bányák és nehéziparoknak a támogatása, migrációs támogatás és hát a katonaságnak a plusz, hogy gyorsabban képződjenek a katonák. Na, tehát így Authority-ről ennyit. Influence az igazából a diplomácia része. Jó, csak azért mondom, hogy néhány apróság, tudom, az első 10-15 perc tök unalmas dolog lesz, de azért próbálok nektek néhány alapot elmagyarázni. Jó, az influence mint befolyás, itt igazából ez az infamy, vagyis ilyen bünti dolog, hogy tekintenek rád igazából a nemzetek te magadra. Ha jól emlékszem, 100 fölé nem lehet emelkedni, hát aki eléri a 100-at, hát ne nagyon számítson diplomáciai kapcsolatokra bárkivel is, akkor olyankor érdemes ezt maxon tartani, és ahogy írja is, az infamire, erre a becstelenségre, vagy hogy is fordítsam, arra ad egy ilyen bónuszt, hogy gyorsabban csökkenjen. Ezekből a pontokból lehet diplomáciai kapcsolatokat létrehozni. Vannak érdekeltségi területeink, amit már a legelején érdemes kirakni. Hát Magyarországon sok helyre nem rakhatunk, szóval én a nagy általánosságban a lengyel területre és a Balkánra szoktam kitenni. Amint az érdekeltségek a következő hónappal aktiválódnak, akkor az ottani politikai viszonyokba is föl fogja nektek dobni majd a játék. Aztán értelemszerűen van itt egy rengetegféle fajta diplomáciai igény, amit aztán itt lehetne vele bohóckodni, sok mindent jelenleg nem tudunk csinálni, mert ugye alárendelt szerepben vagyunk, viszont a kapcsolatokat azokat tudjuk javítani. Hát Franciaországgal én mindenféleképpen szeretném, a törökökkel én mindenféleképpen szeretném, és mit tudom én, mennyi ponton van, még ennyi ponton van, mennyibe kell, mondjuk akkor legyenek a poroszok, mert miért ne. Jó, ővelük javítjuk a kapcsolatokat, és akkor ugye itt vannak az alárendelt szerepi dolgok, kérhetünk itt hogy a gazdaságban segítsék nekünk a Habsburgok egy kicsit fejleszteni, osszák meg velünk a technológiákat, saját a piackontrollt kérhetnénk, hogy saját piacra rendelkezünk, mert most az osztrák piac alá tartozunk, és magának a kormányzatnak a támogatását, ami ugye a legitimitást ad, cserébe még jobban nő a kapcsolatunk, és még jobban nő az osztrákoknak a befolyása ránk. Jó, pénz a legfontosabb dolog, azt itt a budgetben, itt a második fülben is le tudjátok nyitni. Én a legelején, mondom, két futásom volt eddig, én amit a legelején szoktam csinálni, az, hogy a katonaságnak a fenntartását azt Moxra fölrakom. Ez csak annyiban érdekes, hogy egy kicsit erőteljesebbnek mutatja az AI felé a seregemet, és így akkor előfordulhat, hogy már másképp állnak hozzánk. A kormányzati fizetések, igazából ez azért lehet még érdekes, és én ezt valószínűleg fel is fogom tenni maxra, mert az értelmiségieknek és azt hiszem kispolgárság, talán így fordítják rendesen, vagy kispolgárság talán így ebből kifolyólag, ők kapnak egy kis bónuszt, ők nekem szükségesek lesznek majd a kormányzatba, hogy majd jó törvényeket tudjunk és modernizálni tudjuk ezt a feudális Magyarországot. Magára külön a termékekre ki lehet vetni adót, és itt jön be az Authority-nak még egy, igen, ezt elfelejtettem, még egy másik formája, tehát meg lehet adóztatni itt a dolgokat, pénzért cserébe, de értelemszerűen attól függően, hogy mit adóztattok meg, az befolyásolni fogja majd az életszínvonalat. Az életszínvonal, ha már itt tartunk, minél magasabb,
annál több pénze van az embereknek, annál többet tudnak költeni, tehát így pro-kontrába úgy fejlesztik a gazdaságot. Jó, maga a játék az leginkább én azt tudnám rá mondani, hogy amúgy egy gazdasági szimulátor elsősorban történelemhűen, tehát rengeteg esemény, ahogy a történelemben is megvalósult, azok meg fognak jelenni ugyanúgy a játékban. Szóval nagyjából így tudnám leírni a Victoria 3-at, megfűszerezve egy kis háborúval, gyarmatosítással és külső-belső politikával. Részletes a játék, nagyon gyorsan el lehet benne veszni, de aki egyszer ráérez és szereti az ilyen típusú játékokat, azokat nagyon-nagyon sokáig le fogja tudni kötni. Szóval itt adóztathatsz, és ugye maga az alap adózás. A játék alapértelmezetten középen tartja, én most középen fogom tartani kezdésből, mert szükségem lesz pénzre, hogy el tudjak kezdeni építkezni. Ezen két fülön, hogy azt látjuk, hogy melyik tartományból mennyi pénz jön be, le is írja, hogy melyikből esetleg vesztünk el, de itt is, hogyha így rámentek, akkor itt is megmutatja, hogy igazából majdnem 10.000 fontot, ez fontjel? Font. Ja, majdnem 10.000 font adót azt ugye pazarlunk, mert nem tudjuk beszélni, mert kevés a bürokráciánk, és nem itt kevés a bürokráciánk, hanem magánk az adózási kapacitásunk kevés, amit adott tartományba így rákattintva itt tudtok, hol van? Igen, itt tudtok megnézni, itt van Taxation Capacity, jelenleg ennyit használunk, és ennyi a jelenlegi kapacitásunk, de ha átmegyünk a Dunántúlra, hát ott 60%-át bukjuk a lóvénak, mert hát roppantúl nem szedünk ott be elég adót. Jó. Épületek, ipar, stb. Jó sok minden van, rengetegféle fajta módon be lehet állítani. Én az alapértelmezettet én ezt szoktam használni. Bővül majd, ahogy halad a technológia, egyre több mindent lehet majd látni. Néhány alapvető dolog, például itt a technológiákat, az új kikutatott technológiákat tudjátok állítgatni, akár egységenként is, tehát ugye az Alföldön van 2, Dunántúlon van 2, és akkor el tudjátok dönteni, hogy nekem erre van szükségem, mondjuk likörből többre lenne szükségem, most ugye ez hogy speciál, vagy kevesebbre, ugye itt most azt is mutatja, hogy elvileg, ugye, hogyha én átállnék, akkor ez profitálóbb lenne, viszont kirúgnának embereket. Én meg foglalkoztatni szeretnék embereket, szóval én ezt azért nem csinálom meg. Eleinte amúgy az alapbeállításokkal így is úgy is pluszba vagy, utána rajtad múlik, hogy építkezel. Jó, tehát itt magát a technológiákat így be lehet vezetni, ha nem akarsz vele így külön-külön szórakozni, vagy ilyesmi, akkor fogad, azt az egészet átállítod, és kész. Jó, ez mindenre érvényes. Nézzétek majd át, merüljetek bele egy kicsikét. Államosítás is van a játékban, akár azt is lehet, tehát most például, hogyha ide rámegyünk, akkor azt mondjuk, hogy mi, tehát az összes jelenleg fa kivágó üzemünk, az igazából magánkézben van, tehát privát kézben van, ezeket államosíthatnánk, itt vagy 3 bürokrácia pontba fog kerülni, hogyha átvesszük, és radikalizálódni fog egy csomó ember, viszont itt a kompenzáció, juhú, és akkor miénk. Viszont hogyha mínuszos, akkor a mínuszt is mi fizetjük. Jó, ilyenre is van lehetőség. Hát nagyjából építkezés, tehát magáról az épületekről körülbelül ennyi. Piac. Na, azért még egy nagyon fontos dolog, amit érdemes megérteni. Ugye mi jelenleg az osztrák piacon vagyunk, hát igazából nem tutoriálral terveztem amúgy kezdeni, de úgy vagyok vele, hogy ha már belementem így az egészbe, akkor miért is ne magyarázzak néhány dolgot. Szóval van itt rengeteg szűrő, jelenleg mivel az osztrák piac alá tartozunk, nekünk nincs úgy a piacra
befolyásunk olyan értelemben, hogy mi nem tudunk kereskedni külső, tehát nemzettel, hogy figyelj már, nekem kéne fa, én meg mit tudom én, adok bútort, azt akkor mit szólsz hozzá. Tehát ezeket így nem lehet, de viszont így lehet szűrni, hogy alapvető termékek, amik a mindennapi élethez kellenek, tehát élelmiszer, fa, a fát, azt sok mindenre használják, például ugye télen tüzelésre is, akár ez is amúgy befolyásolja az életszínvonalat, ruházat, alapfabrik, hát az az ilyen legegyszerűbb bőr, ha minden igaz. Tehát, hogy alapvető dolgok, nyersanyagok, alapvető ipari nyersanyagok, amiket használunk, ez is bővül majd a későbbiekben, hogy a technológia halad. Luxus cikkek, a hús luxus cikknek számít, mindegy, ám legyen. Tehát luxus cikkek, és értelemszerűen a hadászathoz a hadászati dolgok. Jó, hogyha itt duplán rákattintatok, akkor meg kijelöl mindent. Én így szoktam így szűrni, így figyelgetni a dolgokat. Hú, de jó, ebből ilyen sok van. Hú, de jó, ebből meg ilyen kevés van. Amikor építkezel, erre érdemes odafigyelni első körben, hogy próbálni az árakat otthon lejjebb nyomni. Hogyha hiányod van, és abból építkezel, tehát arra fókuszálsz és építkezel, az profitálni fog, az iparág, az meg neked adóbevételt fog jelölni. Itt például, hogyha nekünk lenne most ráhatásunk, akkor itt lehetne az importot, mi az? Igen, az importot és az exportot befolyásolni, hogy adót teszünk rá, vagy mi, tehát ez a fele az, hogy mi teszünk rá adót, tehát mondjuk például, hogyha én nem szeretném azt, hogy kivigyék az országból az adott terméket, most mondjuk maradjunk a cukornál, akkor fölteszem maxra az exportot, és valószínűleg a kereskedőink, mert itt az kereskedelmet automatán működik ilyen kereskedelmi központokkal, akkor magák a kereskedők nem fogja neki megérni, hogy eladja. Máshol csak is kizárólag akkor, hogyha még ezzel a maximális adó teherrel még akkor is profitálni tud, akkor indul csak el is viszel máshol, mondjuk itt én Oroszországba és ad el cukrot. Import ugyanez, nekem nincs szükségem, mert többletem van, nekem nincs szükségem arra, hogy hozzatok be, fölrakjátok maxra, nem fognak behozni. De és ugye értelemszerűen fordítva, hogyha szükséged van, akkor meg tudod támogatni a dolgot, tehát egy részét te állod a kereskedőknek azért, hogy hozzanak be, vagy vigyenek ki ebbe az esetben, vagy ugye hozzanak be terméket. Jó, ezt minden egyes piaci termékkel meg lehet csinálni. Itt van a világ piaca, hogy például a cukor, ugye most a cukor van kijelölve itt a példában, hol mennyibe kerül. És igazából itt is akár tudtok tájékozódni abból, hogy van-e egyáltalán a világpiacon az elérhető, ami nektek kell. Mondom, én azt tapasztaltam, hogy túl sok mindent így nem tudtok belenyúlni, de itt ugye az alábbi beállítás, amit az előbb mutattam, azzal tudjátok szabályozni. Jó. Hadsereg. A hadseregnek hogy is mondjam, fenntartása, egységek, hogy hány ezred van jelenleg, itt például meg is mutatja, hogy ilyen de kemény súlya van a hadseregünknek, nagyjából egyenlő a nullával. Mennyi tartalékosunk van jelenleg? Nulla, és nem is vehetünk föl, és például nincs is vezére a hadseregnek, azt majd mindjárt orvosoljuk. Mobilizáció. Fontos dolog. Én nem szoktam nagyon szórakozni a dologgal, én fogom már a legelején, így mondom, az elmúlt 2 futásomban én mindig előre beállítom. Hát szeretnének ópiumot is, vagy hát mondjuk az ópiumot azt hagyjuk, mert ópium, ha jól emlékszem, Indiában elérhető csak, de a világpiacot természetesen tudunk behozni. Jó, likört adjunk nekik, tök jó, ópiumot azt még
nem adunk meg, attól tartok, hogy én ezt benyomom, akkor nagyon drága lesz, mert hogyha most megnézzük, ugye még áll a játék, ennyibe kerül. Ennyibe kerül. Nem, így hagyom alapon. Ez meg ugye a hadiflotta. Hadiflottára egy jó tipp tőlem, én egyszerűen még nem jöttem rá, de aztán lehet én vagyok a béna, hogy hogy tudok nagyon gyorsan hadiflottát kiképeztetni, de egy valamit viszont tapasztaltam, rettentően lassú. Szóval Magyarországgal jelenleg nincs kikötőnk, de amint hogyha Magyarországgal játsztok és hozzáfértek Horvátországhoz, tehát meg lesz a kikötőtök, egy pár ezrednyi, tehát mit tudom én, 5-10 hajót, hol van? Itt van a katonai föl, létre lehet hozni új hadsereget, vagy ugye új fleetet, ugye most nem tudok létrehozni, hiába kattintok rá, nem tudok, mert nincs kikötőm, ahova megadjam nekik a bázis kiinduló pontot, de amint van lehetőségetek rá, csináljatok egyet, és kezdjétek el kiképezni, mert addig is van egy pár darab hajótok, amivel lehet rohangálni, akár inváziót is indítani, mondjuk, mit tudom én, ide Dél-Amerikába, vagy mondjuk hát most ugye itt Afrika, még itt ebbe a korban a lehetséges aranyásoknak a világa, szóval itt még azért lehetne foglalgatni, terve is van, hogy igazából magyar gyaratot is fogunk Afrikában létrehozni. Jó, 26 percnél tartunk, na jó, kezdjünk el valamit játszani is, ne csak beszéljek nagyjából a semmiről, vagy arról akár, amik titeket nem érdekelnek. No, jó, na jó, üsse kavics, na jó, még két dolgot gyorsan. Magyarország is az egyik legfontosabb dolog, itt van a Journey. Ugye a magyar forradalom 34 év múlva, a 12 pont, ugye, mit kíván a magyar nemzet? Erdélyi Unió, és ugye az állandó honvédség felállítása. Jó, itt van, hogy mit ír le ahhoz, hogy mi kell ahhoz, hogy a 12 pontot mondjuk be tudjuk adni a Habsburgok felé, és akkor igazából leírja, hogy mi lesz belőle, hogyha ezt átvisszük. Érdemes vele foglalkozni, viszont van egy úgymond kiskapu a játékban, ezt akár már máshol is láthattátok, más csatornákon is, jó, tehát én sárról zsákbomacskát, ahogy mondtam, azért én is követek más csatornákat is, és az pedig, hogyha ide rámentek saját magatokra, és a diplomácia fület meglátjátok, akkor itt látjátok a Liberty-t, tehát hogy mekkora a mi szabadságvágyunk. És nekünk ez lesz fontos, hogy abban az esetben, hogyha 75 fölé megy a szabadságvágyunk, akkor úgymond elkezdünk lázadozni a Habsburgok ellen papíron, és ugye itt az autonómiánkat szeretnénk növelni. Na most, hogy vannak az autonómiai szintek, na azt egyszer pont múltkor megtaláltam, és mindjárt meg is próbálom nektek megkeresni. Nem, Magyarországgal szeretném én ezt megnézni, nem így. Na még egyszer, még mindig osztrákokat mutatsz. Figyelj, mutassál már. Mutass már meg engem, léci. Amúgy a Dunai Birodalmat létre lehet hozni. De az nem kicsi. Így itt ez a rész kell még hozzá, ha jól emlékszem. Igen, le is írja. Soha nem sikerült még. Mondjuk két futásból mondjuk nem is nagyon törekedtem rá, de érdekes egy játékmenet lehet akár ez is. Jó, itt leírja ugye a virágranglistát, tök jó, de itt is látjátok, hogy hanyadikok vagytok. Hol van? Bánatos. Bánatot el lehetne engedni, nem ezt akarom nektek mutatni. Igen, tehát például egy nemzetet, hogyha elengedtek, ha már itt tartunk, akkor ugye át is állhattok és játszhattok magával ezzel a kis országgal, vagy ugye subjectként, tehát alárendeltként engeditek el, de nem ezt akartam nektek megmutatni. Itt van, megtaláltam.
Na, mi ugye most koronaföld vagyunk, és mi az eventtel, vagyis hát azzal, amit az előbb mutattam, azzal a kis rubrikával játékmechanika Personál Unióba kerülünk, tehát magyarán igazából, tehát gyakorlatilag az osztrák-magyar monarchiát létre lehet hozni. Nem feltétlen igaz ez így, de igazából játékmechanikailag ennek lehet leginkább hívni. Jó, de magák a szintek így vannak, anektálni is tudtok szépen békésen adott nemzetet, hogyha ugye folyamatosan csökkentitek igazából a szabadságvágyukat, leginkább ezt úgy tudjátok elérni, hogy adott nemzetnél, most például mit tudom én mondom, a Szerbia, itt vagyunk Szerbiánál, menjünk egy kicsit közelebb, ez az mutasd nekem, és akkor itt vannak mi az már, amiket lehet itt építeni náluk a tartományba, és szépen elkezditek investálni bele a lóvét, és úgymond az ő tartományi gazdaságukat úgymond ledominálni, tehát hogy a ti tulajdonotokban legyen, ez csökkenti az ő szabadságvágyukat, és szépen ahogy lekattok, lehet folyamatosan csökkenteni a, a subject jogaikat, azt a végén akkor be lehet húzni igazából az egész országot. Ez akár érvényes lehetne, akár mondjuk egy Törökországra is, ővelük is el lehet játszani, csak hát ott egy kicsit komolyabban kell ezzel foglalkozni. Na, 32 perc, nagyjából megállás nélkül beszéltem, és még egy napot nem mozdult a játék, és eltelt fél óra, amit el fogok kezdeni, és ami a cél. Na, lássuk, mi a cél. Magyarországot többféleképpen is lehet játszani, lehetnénk történelemhűk is, és megmaradhatnánk az osztrákokon belül, és játszhatnánk úgy, ahogy az osztrákok fütyülnek. Nem feltétlen szórakoztató, én úgy gondolom. Nem próbáltam még, de nem gondolom azt, hogy olyan szórakoztató lenne, hogy mindig valakinek a háborújába, vagy nyűgébe, bajába szóljunk bele, miközben mi teljesen mással foglalkoznánk. Szóval én amondó vagyok, hogy a teljes függetlenség lesz a célunk, amihez nekünk támogatókra van szükségünk. Leginkább Franciaország, Nagy-Britannia, az Amerikai Egyesült Államok és Törökország lesz a mi segítségünkre, még akár még véletlenül, még akár a spanyolokat is be lehetne húzni. Időben, amit az osztrákokra rákattintunk, időben, amit hogy is mondjam, amennyi időnk van rá, hogy felkészüljünk erre az egészre, és a leghamarabb ki tudjunk lépni az osztrák fennhatóságból, azt itt tudjuk megnézni a diplomáciafilm, bármelyik nemzetre rákattintotok, ugye minket most az osztrákok érdekelnek, ugye ez a Szent Szövetség, vagy micsoda, így van, ez a Szent Szövetség van érvényben még 14 évig. Tehát az azt jelenti, hogy 1830, tehát 1850. január 1-jel jár le a Szent Szövetség Oroszországgal és Poroszországgal. Most, ha jól emlékszem, történelmileg a poroszok ugye nem szóltak bele a 48-as forradalom és szabadságharcba, de a ruszkik bizony igenis erre hivatkozva. Tehát ki tudja, mi lett volna, hogyha még 2 évet várunk és utána lázadozunk, de hát mindegy, ez már csak történelem. Na szóval igazából 14 évünk van felkészülni, ezt akár előbb is meg lehet csinálni, hogyha az erőviszonyok úgy alakulnak, vagy véletlenül az AI felrúgja itt a szövetségeket. Én azt tapasztaltam a majdnem 2 futásomban, hogy nem feltétlen rúgja föl a szövetségeket, viszont össze-vissza ne kössetek szövetséget, az biztos. Tehát, hogy a legutolsó futásomban nem is tudom, 1890 valahányban jártam, és már a franciákkal szövetségem volt, a britekkel szövetségem volt, na hát ezek meg utána egymásnak mentek, azt akkor döntsem el, hogy melyik kezembe harapok, szóval nem feltétlen jó össze-vissza szövetségeket kötni, mert utána nagyon nehéz lesz. Mit hallok? Valamit hallottam. Na mindegy. Tehát nem feltétlen lesz kifizetődő. Jó, tehát jól válogassátok meg, a függetlenségi harcra itt aztán akárkit lehet, és ezt például úgy tudjátok elérni, hogy így lehet ilyen paktumokat kötni,
itt van maga a diplomáciai fül, és minket elsősorban ez fog érdekelni, hogy támogatják-e a dolgot. Hát roppantul nem támogatják a dolgot, tehát jelenleg így még nem tudunk. Érdemes úgy válogatni, hogy az osztrákoknak a riválisait, amit meg itt látatok, hát most jelenleg még senki senkinek se a riválisa, amíg úgy nem indult el a játék, de ez majd normalizálódni fog. A Journey-ben, hogy nem is itt, hanem itt, tehát hogy ezt erre rá tudjunk nyomni, ehhez két dolog kell, és ha jól emlékszem, itt ezt nem írja le, így van, tehát csak azt mondja, hogy 75 fölött legyen a szabadságvágyunk, és és nagyjából ennyit mond meg, hogy jó, oké, igen, tök jó, kicsit romlik a kapcsolat, stb. Viszont a technológiai fülben, technológia, gyártás, hadászat, hajók, gyalogság és a társadalmi dolgok, ahhoz kell a nacionalizmus. És a nacionalizmussal lehet még új ilyen belső dolgokat is kinyitni. Jó. Semmit nem csináltunk még. Na jó, elindítok akkor egy pár dolgot. Én az adózási kapacitást fogom első körben rányomni, hogy ezt legyél kedves nekem megcsinálni minél előbb. Vagy de én azt szeretném, hogyha azt minél előbb megcsinálnád, hogy növelődjön az adózási kapacitásom és építkezés. Építkezésben nem innen nyitom meg, itt van az építkezési fül. Én néhány építő szektort le fogok tenni. Én első körben Alföld, Dunántúl és Felvidékre fogok koncentrálni. Ezen kívül nekem szükségem van majd fára. Látjátok, mutatja is, hogy hol profitál, mennyire profitáló a dolog. Felvidéken nagyon profitáló a dolog, hát akkor Felvidékre tegyünk le mondjuk 2-t. És már most egy szerszámüzemet. És a szerszámüzem az mit használ? Fát használ alapesetben. Én egy szerszámüzemet is szeretnék letenni. Majd vasam az még van, viszont szenem az nincs. Lássuk csak. Hát tudjátok mit? Legyen mindenhol egy-egy szénbánya is. Jó. Kapcsolatainkat elvileg akkor ugye javítjuk, ha jól emlékszem. Így van. Maga a hadsereg. Én eleinte nem nyomnék rá itt az upgrade-re, mert viszi a lóvét elég durván. Már mondjuk ők még lehet, hogy nem. Mindegy, nézzük meg, én rányomok. Jó, és kéne nekem egy vezér. Wow! Wow! Egy nagyon jó védekező vezér. Ő meg egy nagyon jó támadó vezér. Hát én pont a földes uraknak nem szeretnék hatalmat adni. Szóval én neki fogok. És ő mindjárt 3-as szint, mínusz 20 bürokráciát eszik, és ugye 10%-kal növeli, mi 3-as szintű emberkéről beszélünk, 10%-kal növeli az adott politikai csapatnak a befolyását. Jó, oké. Na jó, 40 perc, nagyon kidumáltam magam, ahogy ígértem is nektek. Valószínűleg ilyen 30-45 percenként tartani fogok egy kis szünetet, mert egyszerűségemért a vágáshoz se értek. Szóval tartsatok velem továbbra is, hogyha tetszik, amit eddig láttatok, vagy amit eddig magyaráztam, akkor kérlek iratkozzatok föl itt a YouTube csatornámon. Jó, és szerintem akár egy negyed óra múlva még akár folytathatjuk. És nem ezt akartam, hanem ezt akartam.
Jó, addig is lehetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!